A fák... Ez jó, igen. Kezdjük a fákkal, hogy majdnem ugyanolyanok így hajnalban. Kevés a fény. Eléggé fázom. Bent alszol. Akihez szólhatnék most, azelőtt hallgatok, nem remegek, még ezt a fázást se lássa rajtam. Mondok valamit magamban. Látom a leheletem, nézem. Ebben a ritkás fényben én is csak majdnem ugyanaz vagyok, félig nyitott szemmel figyelve, hogy alszik minden. A te szemed, lehunyt szemed ott bent, világos, egyszerű, mint ilyenkor az ég. Mint ilyenkor bármi. Rá kéne gyújtani, ezért jöttem ki. Nem. Azért, mert nem tudok visszaludni, és utálok várni. Föl kéne ébresztelek, mondanom kellene, igen, hogy nézd meg a szemem színét. Egy darabig hibának éreztem azt is. És nem értem, miért kellek neked. Elmondanám most kezemen az ölet szagával, könnyebb lenne mégis, és nem tudom, hány ölelés kell, akár csak egy napra, estig összetartson. Szóval, hogy ölelj. Ilyeneket kéne mondanom. Bent alszol. Nézem az ég súlyos színeit a szív felüli oldalon. Dohányzom. Jó így. Bár elég hideg van. Jó, hogy betakartalak. Egyenlők vagyunk. Látod? Ha kivonlak magamból, a semmi marad.